Szeretnéd feltenni a Windows szerverre az AMD videókártya drivert? Ez már egy kicsit trükkösebb, mint a korábbiak. Elsőnek az AMD oldaláról töltsük le a processzorhoz való drivert. Nekünk jelenleg 7600 processzor van, szóval az ennek megfelelő Adrenalin drivert kell letölteni. Elkezdhetjük telepíteni, de ezzel csak a kicsomagolás részét végezzük el. A HLMS C-re bontotta ki az AMD mappába, rá is lehet keresni a mappán belül, hogy CCC. Az exe fájjal el is lehet kezdeni a rendes telepítést, de attól, hogy feltelepítettünk, még nem fogja érzékelni, szóval keressük meg az ini fájlt, és át kell nevezni, hogy ne vegye figyelembe. Mellette lesz egy in fájl, megnyitjuk a szövegszerkesztőbe, pár sort át kell írni, illetve törölni. Az egyszerűség kedvéért rá is lehet keresni szavakra, hogy ne kelljen végigböngészgetni az egészet. Ha kész, utána elmentjük, a rendszer indítási lehetőségnél a speciális indítási lehetőséget kiválasszuk, az indítási beállításoknál ki kell választani, hogy letiltsa az illesztő programok aláírásának ellenőrzését. Az eszközkezelőnél a videókártya drivert manuálisan kell kiválasztani a már módosított konfigurációval, így most már telepíthetjük a drivert, a feladatkezelőben is látszik az integrált videókártya. Ha ez neked túl bonyolult, fordulj inkább a Digitál Doktorhoz.